Köszöntök mindenkit, Dényel vagyok, és itt van ugye a folytatása az Creed Syndicate-nek. Az előző csak 10 perces lett, nem baj, ez a küldetés, az mondom, nekem nehéz volt. Úgyhogy, hát hogy csak én voltam béna, amikor elsőre megcsináltam, ezt is elmondtam, de nem baj. Szóval, az a lényeg, hogy lopakodás kell nekem, mert ez egy full lopakodás küldetés. Szóval, az lenne itt a... Bocsánat, meg egy másodperc. Szóval, igen, ezt kell megcsinálni. El kell készíteni, tudom, hogy el kell készíteni, de nem kész. Na szóval, újra elkezdem. Egy egyszerre. Jó lesz ez, igen. Szóval, ez a küldetés szóval nekem azért viszonylag nehéz volt. Nem tudom miért, csak úgy... Nem tudom, kicsit kihívás volt nekem. De majd meglátom milyen lesz most. Majd kiderül. Ez egy nagyon jó fegyver egyébként, ezt kéne fejleszteni is. Annyi pénzem van. Kéne fejleszteni még a dobókésemet, amit tervezz kell hozzá természetesen. Oké, úgy érzem, eléggé fel vagyunk szerelve ehhez a küldetéshez. Menjünk is. Mr. Fry, I trust that you had a productive meeting with Mr. Owen. Oh, yes, we had the most wonderful chat. I found out the man behind Starrick's soothing syrup is John Elliotson. Dr. Elliotson, I haven't heard that name in a long while. He was a brilliant heart specialist until he became obsessed with phrenology and mesmerism. It ruined his career. Well, how shall we proceed? Oh, with all respect, Mr. Darwin, I believe I should proceed alone. After all, we wouldn't want to attract any unwanted attention. Sounds very wise. Good luck, my boy. Oh, and Mr. Fry, should you find yourself with any free time, please do call on me. Nem. Ezt te nem mondod komolyan. Csak viccelsz, ugye? Hogy én már megcsináltam itt. Miért vannak itt baj? Ja, hogy oda kell mennem, jó. Ez ott már egy kicsit más. Hú, mennyi lehetőség van itt, hogy bemenjek. Itt is be lehet menni. Itt. Természetesen lecsekkolom az egészet. Ahogy itt ilyen kék rúcisok vannak, nem pirosak. Jó. Ez itt gyógyászok. Mert hogy ugye ez egy elmegyógyintézet. Ja, ott az és oda kell eljutni. Úgy érzem, ez itt most jó lesz. Mondd, hogy ki tudlak. Persze, hogy ki tudlak. Én mindent kinyitok. Csak ne a tenzer méreget. Miért világít? Ja, már itt már vannak ellenfelek. Bocs, hogy 500-szor leszkennelem, csak... mi az 100%-os szinkronizáláshoz? Nem vesz észre, hogyha én itt elfutok, ugye? Jó, hogy fejlesztettem azt a nem vesztek észre képességet. Most ez elég sokat segít. Jó. Menjünk csak. Ne zavartozz magadat, a világért se. Semmiképp se szeretnék valami
nem kívánatos figyelmet. Where would I find the doctor? Nem is tudom. Oké, ő nem ebben a teremben van elméletileg. Jó, eddig semmi komoly. De gusto. As you've just witnessed, the application of too much pressure can sometimes result in unexpected outcomes. Unfortunately, it appears I've ruined the organ. Send up a cadaver. At once, Dr. Lidson. I don't care about your ethics, and I care even less about your damn patience. Now hand over your keys. What are you doing? Haven't you heard? You're fired. Now bugger off. Oké, szóval van 3 lehetőségem, hogy hogyan ölhetem meg őket, nem csak 2. Mindenképpen a fiatal orvososat kell csinálni, mert azzal lesz meg szerintem a 100%-os. Szakítsd meg az elektros terápiát, oké. Egyszer se süsd el a lőfegyveredet. Ja, most a kijelöléseim eltűntek. Kicsit többen vagytok, úgy érzem. Igen, őt kell megölnöm. Vagyis ő hozzá kell eljutnom, hogy megölhessem a palit, akit meg kell ölnöm. Nem a kulcsosért megyek. Mert ugye úgy nem lenne meg a 100% elméletileg. Vagyis én ezt tapasztaltam, amikor megcsináltam, mindig a különleges lehetőséget kell csinálni. Téged nem öltelek már meg egyszer? Nézzük csak. Te is itt vagy, barátom. Hol a másik? Na! Ne fordulj meg. Bár ha erre jönnem, most nem tudtam, hogy az oszlop meg ennyire feltűnően el lehet bújni. Késsel is ledobhatnám, de nincs kedvem most. Szépen sunnyogok. Oké, szóval oda kell elmennem, és egyszerűen fogalmam sincs, hogy hogyan jutok el oda. Igen, mindenki... Elméletileg észrevehetnek. És az sokat segítene nekem, ha észrevehetnének. Nincs semmi. Akkor minek jöttem ide? Jó kérdés. Na, rájuk ugrok, aztán megölöm őket. De 5-ösök, én meg 4-es vagyok. Próbálj meg. Cső, srácok, mi a bája? Jól megy a buli? Jó, csak nem lőhetek, ennyi az egyetlen feladat. Akkor ez nem is kell, hogyha... erre nincs természetesen. Ellerohanom, mert miért van az a látványosabb. Szuper. Szia, te is. Neki most nem kellenek a kulcsok. Leblokjak. Hogy kell ezt? Itt lehet lejutni, ha jól emlékszem. Ami egyébként elég valószínű, hogy nem. Vagyis, hogy nem emlékszem jól. Ja, csak így be tudnék menni és meg tudnám ölni, de nem ezt csináljuk, mert mi a szép látványos... Halló! Ó, basszus, te miért jöttek észre?
Vagytok ez jó? Hatosak vagytok? Ó, basszus, hát ez így nem látom a jókát itt. Miért vannak átírásnak fegyverek? Jó, egy megvan. Szépen ez kemény gyűjt. Csak sípolni tudnak szerencsére. Szerencsére. Nagyon jó. Harcos vagyok. Na nézzük csak. Hol van az emberem? Alattam, basszus. Itt is be lehetne menni. Igen, de mi nem ezt csináljuk. Ó, és ezt ugye ki tudom nyitni. Ó, basszus. Ezt így most így nem gondolod komolyan. Hát ezt kellett volna fejleszteni. Hol lehet itt kimenni? Mert hát át kell másznom akkor egy másik terembe. Ott fent. Basszus. Igen. Őt már megöltem mindenkit elméletileg. Ez nem a szép módja, hogy ezt meg kéne csinálni. Biztos nem így kéne megcsinálni. Igen. Csak egy kicsit veszek el itt ezekben a nagy terekben. Na mindegy is. Menjél ki. Mondom, menjél ki. Szuper vagy. És most máshol kell bemásznunk. Azaz a másik oldalon. Azt hiszem... Ott van a bejárat még. Aha, szuper. Mondom én, csak nem tudok kiigazodni ebben a óriási épületben. És kéne az a zár kulcs vagy micsoda. Lépjél bele egy szíves. Köszönöm. Jó. Jó, ott a barátom. Elméletileg jó helyen vagyok. Hagyd itt le, de... Ezt aztán így akartam. Ha elrabolnám, akkor végig tudnék menni az egészen, anélkül, hogy bárki is rám szólna, hogy te... Mit csinálsz itt? Jó, szerintem megvolt mindenki. Ott az én emberem. Kus. Oké. Ez azért meg kell lenni. Basszus, mind a ketten meghallották, ez nekem nem tetszik. Öld meg mielőtt bármi is történik. Na gyere, koccanjunk. Azért nem rendőr látszik rajta, hogy azok nagyon gyorsan visszanyomják a pajsukat. Szóval valahogy le kéne jutnom. Körülnézek, mert a végén még. Jó, az elsőt teljesíthettem, és a második is meg lesz, mert már csak nem kell lőnöm. Itt le tudok menni. Na. Most, hogy így kicsit végig gondoltam, hogy mit is kell csinálni. El se tévedek annyira. Ott egy emberünk. Oh. És ott meg kell ölnöm. Oh. I'm sorry, sir.
but you aren't allowed in here. I'm sorry, sir, but you aren't allowed in here. I'm afraid I must... Mit kell vele csinálnom? Aha. to Okay. leave, sir. Authorized personnel only. Please, go away. Hogy rejtsem el ezt a testet? You aren't allowed in here. Ha, basszus. Na. Hogyan rejtsem el ezt a testet? Please, go away. How hard can it be to fix a bloody crack in the wall? And don't come back! Ó, basszus. Ide el tudom rejteni ki. De... Aj, menj el, köszönöm. Jó, most már ő nem probléma. Annyit öltem már meg, de most már tényleg nem lesz egy probléma. Egyébként mindig ezek a különleges ölések a nehezebbek. Szuper. Ilyenkor van mindig különleges kisfilm, az azért egyedül ölés. Here it is, Doctor. We will continue our experiment shortly. In a Még nem moment, akarom we will megölni. compare the brains of our two specimens. Since both specimens had a propensity towards violent behavior, we should see similar protrusion. Csak ott volt a pont azért emiatt. Szia. At last it ends. Yet I can only think of beginnings. A better tomorrow. Forged with the blood of visionaries. All I see is the blood of a lunatic. Do you truly believe murdering an old man will stop humanity's great architect? Crawford Starrick has a glorious design for mankind. Designs are meant to be broken. You're a child. A child who believes he can solve all the world's woes with a flick of a blade. Have you ever pondered the consequences of your actions, Jacob Fry? Or did your father teach you nothing? Szuper. Könnyebb volt, mint hittem. Legutóbb olyan 1 órán keresztül fel alá járkáltam. Jó napot! Elnézést a zavarásért, mert itt se vagyok. Nem erre itt se vagyok, hanem más merre itt se vagyok. Ezt nem tudom kinyitni, ugye? Ugye? Lehet, hogy a kulcsokat csak azért el kellett volna hozni, hogy könnyebben el tudjak szaladni. Ez egy egész okos ötlet. Ott van egy kijárat, és azért arra megyek, mert azt mutatja. Na. Júj, de szépen leugrottál. Direkt nekem hagytátok itt, ugye? Persze, nekem hagyták itt. Remek és kész, és akkor ide is. 100% és megön gond nélkül.
Wow. Na nézzük csak, hogy mi van itt. Elliot's expired, and No. soothing syrup production has No. ceased. Outrageous! Fry intends to endanger all of London at the hands of the mob. Or perhaps he doesn't intend much of anything at all. Thank He's you, simply content to dice with our lives. The asylum is shut up. Medical care throughout the city is in disarray. He cannot understand the consequences of his actions. The man is clearly an anarchist. Gentlemen. This tea was brought to me from India. By a ship. Then up from the harbor to a factory, where it was packaged and ferried by carriage to my door. Unpacked in the larder and brought upstairs to me. All by men and women who work for me. Who are indebted to me, Crawford Starrick. For their jobs, their time, the very lives they lead. They will work in my factories, and so too shall their children. And you come to me with talk of this Jacob Fry. This insignificant blemish who calls himself assassin? You disrespect the very city that works day and night so that we may drink this miracle, this tea. I'm nearing the end of my research. Our beloved London shall not suffer such a bothersome fool for much longer. And what of the sister I've heard of, Miss Fry? Miss Fry shall be gutted. Soon enough. Kedves nagyon. Delicious. Sorry to interrupt, Initiate. Thought you'd like to know that Sean and Rebecca got away from Otzoberg. Berg runs a unit called Sigma Team. Violet DaCosta is his tech support. They've been hunting and killing assassins for a long time. Remek, és most én mit csináljak? Nézzelek titeket egy kamerából. Az biztos segít. Thank God you're all right. Oh, tish tosh. It'll take more than a Templar super soldier to end the glorious saga of Sean Danger Hastings. I was talking to Rebecca. Right. Anyway, Berg's presence confirms it. The Peace of Eden is in London. The Initiate's data sync suggests it's the Shroud. The Templars seem to want it pretty bad all of a sudden. They must know something we don't. The only thing we know is that we can't go up against Sigma Team alone. Leave that to me. In the meantime, keep a low profile. Let the Initiate continue to sync the data. Sokkal jobb szerintem. Ami régen volt, hogy át kellett lépnem Demsmondba, és akkor volt a jelen idő, és akkor ott kellett rohangálnom vele. Na, azt nagyon utáltam a régi Assassin's Creed-ekbe. Abban rengeteg jó dolog volt a régi Assassin's Creed-ekben, viszont azt nagyon utáltam, hogy ott mindig a küldetés közepén megzavartak, és akkor át kellett mennem a jelen időbe, Demsmonddal rohangálni pár kört. Tényleg nagyon utáltam. El is kezdjük. Owning the railway wasn't enough. Now Starrick has bought an omnibus company as well. I suppose he wants to control the neighborhood's workers and keep them under his thumb. Pearl Attaway is Starrick's competitor, is she? Perhaps it's time I went into business. And Miss Fry, what are your plans? I studied the history we recovered from the Kenway Mansion's hidden room. I'm off to a certain monument. Szuper. Szóval, megnézem hova rak ki. Igen, ez egy... A B az a... Ja igen, a barátom, aki megcsinálja nekem a cuccaimat. Nekem most egy bizonyos vonat kell, ami... Nem ez az. Hol a vonat? Utálom, hogy a vonatot mindig keresgetni kell. De itt is van EV feladat. A Jacob az mindig egymásra épül, az EV az egy kicsit ilyen... Meg kéne csinálni ezt a sok... Ja nem, ezt már megcsinálom. Jó. Igen, azért nem tudtam sehol sem, mert 825, hát ez nem sok. Na, szóval ennyi volt ez a videó. Ennyi volt ez a videó mára, remélem tetszett nektek. Én itt kifejezetten élveztem és kellemesen csalódtam ebbe a kis küldetésbe. Szóval
Remélem ti is élveztétek, és jó volt. Kérlek, tartsatok velem a legközelebbi videóba is. Nem biztos, hogy ezután csinálok még egyet, mert ez viszonylag hosszú, de hát majd meglátom, és időm sincs nagyon. Szóval tényleg köszönöm, hogy itt voltatok, legyen egy szép napotok. Sziasztok!